Pisimat. Megnézem. Van pisi a Bilibe? Biztos? Mondd már el, digi-dagi. Adtam pisi. Na, hogy nézzem akkor. Tényleg ott van, én látom. És kaka nincsen? Más is. Haját. Aha, látom. Ügyes vagy. Mit kell csinálni, Lara? Most törölő. Pupstörlő. De mit kell csinálni? Megtörölni? Dugi-dagának szeretik a fejetet. Persze. Mondd már el, hogy van. Digi-dagi. Dugi-dagának. Dugi-dagának. Igen, kergetik.